legmélyebb szintjére, amit úgy hívnak. Kisbú. Kisbú félelmetes, Kisbú mindenkit. Milyen ironikus. Elesett elszítült. Szeretem. Tényleg. Amit most látsz, az nem egy vázlata a filmnek. Ez maga a rajzfilm. Így néz ki. Ez a végleges 100%-ban befejezett kész animáció. Egy délutáni rajzfilm sorozat igényesebb, mint ez. Egy animében szebbek az animációk, mint ebben. Az Amerika Kommandóban szebben mozogtak a marionett bábuk. Mit szóltál? Egyetértek. Teljes egészében ez ma a korszerű animációs technika. Nem értek egyet. Moziforgalmazás a szinte a világot, tehát nem nagyon vannak kérdője. Baromság. A főcím alatt pedig gyorsan De szétnéz, hogy hol lehet még. Kivezette a szálaidat, anyám. Ki volt az? Ki volt az? Hogy dobog kicsi szíve. Utána már csak lefele ide. Milyen macska vagy.